Szevasztok! Neked is szia, Sanyi! Jól van, jó, azt megjegyzem. Hallgatom. Micsodát? Megáll, kereszt felé fordul. Nincs kereszt. Akkor felém forduljatok. Amíg én belősen elcseveljek a felelővel, nos... Addig ti Adi Endre szerelmi költészetével fogtok foglalkozni, és ráadásul még a modernség késői szakaszának társadalmi, gazdasági környezetével, szellemi környezetével, líraváltozataival, T.S. Eliot költészetével, az elveszett nemzedék többi tagjának költészetével. Talán elég lesz. Kicsikéim, idén fogtok ti érettségizni. Nem mondd el nekem, hogy elég lesz. Úgy meg fogtok bukni, mint a síc. Világos voltam? Akkor jó. Akkor a felelő pedig... Kis Benjamin. Nincs itt. Kórházban van. Nem veszitek elég komolyan ezt a tárgyat. Akkor mondj egy számot. 3.333.333. Rezsnyák Janka. Talán ez én vagyok 12-es. Nem. Nincs hangszeres. Marci, elteszed azt a telefont, vagy rálépek. Marci! Dicsértesség! Jó reggelt, tanárnő! Elnézést a késését, minden neki Marci. Ó, de elment az idő. Jó, ez együtös. Be is írom. Köszönöm, tanárnő. Ötös kaptál. Elment a wifi. Osztosz van az internettel. Gerzson, kinyitnád az ajtót, hogy bejöjjön a wifi? Igen. Mindegy. Osztályvigyázz! Találni a dolgozatok! Nem!
Öreged gyerekek. Énekeljétek el egy dupla viszkivel, azt éneket kicsit is. Csináltam, amit akartam, nem? Na jó gyerekek, akkor én most elmegyek szülni, de előtte énekeljük el a Mormotás fiút. A női kart ugye a lányok éneklik, a férfi kart a fiúk, és a gyerekkart a Marcika. Kezdhetjük! Színállat az elefánt, ha nem bántod, ő sem bánt. Vigyázz rája, ne lépj rája, ő is Isten állatkája. Nagyon jó volt! No gyerekek, Szent Vagyoramból fogunk énekelni. Mindenki kap egy hozsannát, Bálint észre segíts. Szívesen. Szívesen. Arcsi, ne legyél már ilyen nyámnyila! Kelj már fel! Azt csináltad gyakorló motórán. Mondjuk el egy tollat. Talán is. Egy, harika, két, harika, hátra, 100, harika, 10, harika, 9. Gyerekek, gyerekek, viselkedjetek, nem igaz? Bálint, ott az ajtó. Tanárnak tisztelettel jelentem, a csoport létszáma 16, hiányzik Kovács Kira és Rezsnyák Marci. Jó, rendben, köszönöm, hogy eljöttetek. Volt-e valami problémátok a házival? Volt házi? Volt, igen. Nem csináltad meg? De készen van. Megvan neki, én látom. Neked sem volt semmi problémát? Semmi, megvan. Na, akkor szeretném, ha megcsinálnátok a következő feladatot ezen az órán. Milyen kicsi ez a tábla, leírtátok már? Na, akkor az első feladatot nézzük közösen. Akkor a következő feladatot azt már egyénileg csináljátok magatok.
Majd egy teljes kárpátmelencét ködbentették gyepűvel. Mit csinálom? Gyepűvel. Gyepűvel. Nem tudom. Jó, Hányan voltak ott a szállítani? Hányan? Mi az, hogy nem értem? Mit nem lehet ezt ne érteni? Hányos alatt ez? 71-es. Balázs, mi az, hogy nem lehet ezt most már csinálni? Valamit csináltok már meg önállóan, és ki nem érti még? Na jó, hát ez akkor így nem értem, amikor már elmagyarázom. Nincs paródia. Mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért sem adnám. Az én babám, falu legszebb lánya. Hogy ne volna, hisz én vagyok a párja. Így van, ez lesz az. Meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám. Halleluja! Elvittem évből, még a szüleiteknek is. Elküldtem, én megmondtam. Na, és mivel? Na, aki nem volt misén, de ahogy elnézem, senki sem volt. Na, az most ír egy fizika röpdolgozat. Írtok a tavalyi anyagból, úgy is tudjátok. Ó, jó helyen maradt, begyújtottam a balatoni villámban velük. Na, hoztam itt a dolgon a tavakat. Kiosztom, Gácsam, légy szívesen. Hányas, hoz még egyszer? Egyes feladat, várj, pillanat. Na várja, megnézem. Azt mondja, egy ső egyik végén zárt és nyitott. A kérdés, mekkora a végsebesség? Nem jó. Addig én írtam.
tessék? Szerintem a 4-es feladatban hiányzik egy adat. 4-es adat? Várjál, 4-es feladat adat. Várjunk csak. Mi hiányzik onnan? A hőmérséklet. Hőmérséklet. Jó. Mi? Mennyi legyen? Mit mondasz? Mínusz nagyon fog. Jó, legyen akkor mínusz nagyon fog.